srácok, kaptunk egy csomó ingyen dolgot itt a shopba, és most kinyitsuk őket. Kezdjük is a 10 random star droppal. 2 ujjas power, jobb oldal, bal oldal. Hát ez szuper rare nagy szar neki. Minden, most ezeket gyorsan lepörgessünk, mert tudom, hogy nem lesz semmi fasza benne. Na, megfogtam azt a rare, szuper rare. Max epic lesz a legnagyobb, amit kinyitunk, de szerintem még az se. Hát de. Mitik? Mi anya vagy az? Most nem arra nyomtam véletlenül a hypercharge-ra. Na, akkor ezt is szép ötlesse. No, torára, ez tök fasz. Úgy. Most, hát, simán rányomok a másik izére. Hypercharge-ra. Na, lássuk. A Primorama. Most jön ez. A Dynamite skin. Hát nem néz ki a legjobban, de legalább skin. Pések, komoljuk. Az első skin Dynára. Na és a 6 ajándék. Ezekből a legjobb nekem a Mythic volt, abból lesz, hogy 200 fejlesztő point jött. Legendary! Mi a... mi a... ez az! Végre kinyitottam ezt a skint! Szoros play rajta. Most óra. Óra nem jó. Ami jobb bacska, szerintem azért kari lett volna, és itt van az 1000 coinba is vesszük. Daily free. 5 krediton. Ennyi volt ez a videó. Szoszi. Szasztok srácok, iratkozzatok fel.